vendégünket, dr. Alexander Strasny orvos-természetgyógyászt, aki Pécsről érkezett hozzánk, és aki a városában az egyik legismertebb, legnépszerűbb természetgyógyász. Doktor úr, kezdjük az elején a beszélgetést egy rövid bemutatkozással. Mikor, honnan érkezett Magyarországra? Jó. Először jöttem Magyarországra 1991-ben. Budapesten előadások tartom, természetgyógyász módokra tanítottam. Utána Pécset Orvostudomány Egyetemen szoktam előadásokat tartani, és Pécsen van nekem egy rendelés. Rendelek Pécset. Mielőtt Magyarországra érkezett, a világ sok részén megfordult, ahol tanult és tanított is, úgy tudom. Pszichiáter és belgyógyász vagyok. Orvostudomány Egyetemen után USA-ban, Amerikában, Svájcban, Vietnámban tanultam, és Amerikában nem csak tanultam, Stanfordi Egyetemen előadások tartom is. Akkor tanítom USA-ban. Hadd kérdezzem meg, hogy egy orosz természetgyógyász, aki bejárta a világot, miért pont Magyarországon kötött ki? Hát mert sok országban voltam, előadások tartam, Svájcban és Németországban. Tetszik tudni, szeretem Magyarországot. És nem folyamatosan Magyarországon, de évente 4-szer körülbelül minden második, minden harmadik hónap Magyarországon vagyok. Szeretem, egy csendes ország, nagyon nyugatország. Hát biztos, hogy sok problémái vannak embereknek, ez nem titok. Betegek a magyar emberek, azt jelenti? Az ember, minden országban az ember. És Amerikában nem kevés beteg, mint Magyarországban. Ön tehát eredeti foglalkozását tekintve pszichiáter, belgyógyász, ha jól értettem, ugye? Igen. Utóbbi körülbelül 15 vagy 10 évben nem foglalkozom hagyományos orvoslásban, csak természetgyógyászattal foglalkozom. Jó. Mivel foglalkozol? Milyen fajta betegségekkel és hogyan? Elsősorban stressz, utána ízületi gerincpanaszolj, vérnyomás, ez igen, de ha kezelek, csak egész ember kezelek, hogy a szervezete tud birkozni betegség ellen. Jó. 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 Nem is szúr semmi. Nem is szúr semmi. Bal lábomnak. Akkor nagyon örülök. Nagyon örülök. Doktor, hát én. Hát én. Most érzem, hogy jó. Jól vagyok, köszönöm. Jobban tudok enni, jó a közérzetem, jobb a hangulatom. És ez a feszültségem is oldódott. És vérnyomás milyen most? Beállt. Hol van a bot? Nincs bot. Miért nincs bot? Nem kell. Nem kell? Bot nem kell már. Már az első után jobb. Már az első után jobban. És most a negyedik, 3 kezelés van. Igen. És már nem kell bot. Nem kell bot. Hogy most a gélos gyomor? Az most jó. Az biztos, hogy... Hogy most érzi magad? Hogy most a sokkal jobban, nincs az az erős fájdalma, se nem még annyira. Ez olyan, hogy doktor, mint a belet volna a paprikába, hogy nem csak fájt, éget. De most? Most nem. Most nem? Most nem. Nem, jó vagyok. Jó. Akkor nagyon örülök. Nagyon örülök.
Tessék mondani, múlt kezelés után hogyan éreztem? Úgy érzem, doktor úr, hogy mint a kicsit, hogyha jobb lenne a vérkeringésem. Igen, ez látszik, hogy jobb. Akkor minden rendben megy? Úgy néz ki, hogy... A kezeim azok nagyon jók, szóval úgy érzem, hogy nagyon használva jövök neki jövőre. Hát én mindig jövök egy ilyen frissítésre. Frissítés. Igen, de mondom, a kezeim rendbe jöttek, már alig tudtam fogni, nem tudtam egy konzervet kinyitani. De most tud? Igen. Jól voltam, Istenem, nem győzök a doktornak átadni jó. Jó így vagyok. Most is. Akkor folytatjuk, hogy mindig jó lesz. Mindig. Doktor úr, még jövő héten is akarok jönni. Rendben. Végig. Végig a 8 kezelést, és akkor megnyugszok. Na, igen. akkor megyünk. Olyan jó, Istenem, úgy jövök. Akkor nem baj, csak 3 kezelést kapott, ez a 4. kezelés. Igen. Akkor, de valamennyire javult? Sokat, hát leakadt ez a duzzanat, a gyulladás elmullott. Ez be volt gyulladva itt is, ez az izületem nagyon itt. Mert tésztát gyúrtam, és ez ettől begyulladt, gondolom, mert ugye elöntöttem is. Ez teljesen elmúlt, meg mozog is rendesen. Most lábára és mindenre külön. De ez nagyon sokkal nyugodtabb. Sokkal könnyebb a fejem. Sokkal könnyebb a fejem. Most itt a táj. Akkor most látom, hogy keze is tud mozogni. Igen, és a lábaim is olyan könnyűek, mint a pille. Hát egyszer nem akarom elhinni. Tapasztalata szerint mik a leggyakoribb betegségek Magyarországon? Az én véleményem, hogy stressz a népbetegség Magyarországon. A stressz pedig a fizikai egészségünkre is hatást gyakorol, és jobbára negatív hatást. Természetesen. A stressz miatt vannak magas vérnyomás, szívproblémai, vagy migrény, vagy görcsök, valamiféle görcsöket. Ez stressz miatt. Volt egy gyulladásos panaszom, amit több héten keresztül kezeltek, és neki köszönhetem, hogy másfél éve már tünetmentes vagyok. És mi történik egy ilyen kezelésen? Úgy mondhatnám, hogy szinte semmi, de ez durva kifejezés lenne. Nem tudom, hogy közben mi zajlik. Én azon kívül, hogy a végén azt éreztem, hogy kellemesen fáradt vagyok, és nyugodt lettem, fokozatosan megszűntek a panaszaim is. Nálam egy olyan betegséget diagnosztizáltak, amely során életem végéig gyógyszert kellett volna szednem, azonban 4 kezelés után teljesen tünetmentes lett a betegségem. Az nem elképzelhető, hogy ez egy placebo? Tehát ön csak úgy érezte, hogy valami baja van, és ennek a kezelésnek a hatására pedig egyszerűen nem változott semmi, de ön nem is volt esetleg beteg? Ez abszolút lehetetlen, ugyanis olyan komoly tünetek voltak, amelyet produkálni nem tudtam volna, tehát kizárt, hogy lelki eredetű legyen, és ezek a tünetek teljesen megszűntek. Tehát ez ájulás volt, és abszolút azóta semmilyen rosszul létem nem volt. Azóta orvossal találkozott? Igen, most voltam éppen ellenőrzésen, és úgy néz ki, hogy teljesen meggyógyultam. Mit tudna nekünk elmondani a doktor úrról? A természetgyógyászati módszerekkel Strasny doktor nagyon eredményesen váltja ki. Átküldöm a beteget az ő kezelésére, és gyógyszer nélkül ragyogóan meggyógyul rövidebb idő alatt, mint hogyha gyógyszerrel tömnénk teli. Abból a szempontból is előnyös helyzetben van itt, hogy Strasny doktor orvosi diplomával rendelkezik. Tehát teljes rálátása van arra, hogy mit szabad és mit lehet természetgyógyászati módszerekkel gyógyítani, és mi az, amikor a hagyományos orvosi módszereket bele kell vonni. Ilyenkor ő küldi át a beteget az én rendelőmbe. És ez fordítva is így működik. Jó napot kívánok! Itt találkozunk Alexander doktor rendelőjében, a várójában. Lenne kedves egy pár szót szólni? Igazából a kisfiú már 3 éves múlt, és még egyedül nem tudott járni, csak kapaszkodva, illetve ha fogtam a kezét. És gyakorlatilag végigjártunk mi már mindent, ezt elmondhatom őszintén, és egy ismerős csak a táblát látta az utcán, azt ajánlott, hogy jöjjünk ide, próbáljuk meg. El kell, hogy mondjam, az első kezelésen a kisfiú nagyon meg volt szeppenve, csöndben ült. A második kezelés után, mintha kicserélték volna, sokkal aktívabb volt, beszélgetett, és gyakorlatilag szó szerint elengedte az utcán a kezemet, és elkezdett egyedül járni.
Most egy szülő, akinek 1 évesen indul el a gyermek, az is nagyon tudja, hogy ez mekkora öröm. Hát ha már 3 éves elmúlt egy kisgyerek, és attól kezdve otthon is a lakásba jön-megy, és ahogy megy, látszik rajta, hogy úgy jár, mint egy 1 éves, tehát még kicsit ingadozik, bizonytalan. Gyakorlatilag ennek most 1 hete, hogy ő egyedül jár. Olivier gyakorlatilag akkor 1 hete jár. Igen, 1 hete jár. Pontosan 1 héttel ezelőtt, igen. 1 héttel ezelőtt. Tehát gratulálok Alexander doktornak. Ez megtanulható, vagy pedig egy veled született adottság? Hogy jöttél rá, hogy te tudsz valami olyat, amelyet mások nem? Hát mind a kettő. Mindenki tud zongorázni vagy rajzolni, de ha nem tanul, akkor egy picit tud. Ha tanul, akkor jobban. Akkor ez ugyanúgy. Ez művészet. Ez a harmadik kezelés, és úgy nézzük, hogy kezd újra nőni a haj. Hát kb. 10 évvel ezelőtt kezdődtek el nálam nagyon súlyos asztmás rohamok egyik pillanatra a másikra, és egy párszor voltam kórházba ez miatt, és hát ugye a doktorok elég, hát már szinte lemondtak rólam, hiába gyógykezeltek, és egy olyan 3 évre jelentkeztem Strajzsnyi doktor úrnál, és az ő kezelései hatásaképpen egy pár hónap múlva szinte mondhatnám úgyis, hogy teljesen rendbe jöttem. Akkor tessék mutatni, hogyan most tud mozogni. Így, jó. És kezelés előtt is tudta olyan csinálni, nem, vagy? Nem. Értük kívánok, köszönöm szépen. Akkor Alexander Straszny vagyok, természetesen.